Sziasztok, én Csenge vagyok, és annyira örülök, mert már nagyon vártam, hogy újra eljön ez a Chosen szezon, ugyanis megjelent a harmadik évadnak az első része tegnap, és szeretném nektek megköszönni, hogy a szünet ellenére, a hosszú szünet ellenére is itt vagytok, és feliratkoztatok, és néztek, és most pedig hetente fognak kijönni az új részek, tőlem is hetente, másfél hetente, max. 2 hetente fogtok videókat látni, ahogy csinálom ebből majd az elemző videókat, ugyanis megkezdődött a vizsgai időszak, és ahogy majd ezek engedik, úgy fogom a videókat csinálni, de igyekszem azért így, ahogy kijönnek a részek, utána 1-2 nappal már fel is venni, megszerkeszteni, és jönni nektek ezekkel. Ma pedig az első részről beszélnénk, ami tegnap jelent meg, és kétszer is megnéztem, hogy úgy jobban felfogjam, miről van szó. Ha érdekel titeket, tartsatok velem! Kezdjük is az elejétől, mint mindegyik epizód, ez is nagyon tetszett, de talán most nem ütött akkorát, mint mondjuk a második évadnak az első része, viszont annál mélyebb üzenetet rejt magában. Ettől független én nagyon élveztem ezt az első részt is. Ebben is több fontos üzenetet észrevettem, ami így el van benne rejtve, de azért észre lehet ezt venni, hogyha az ember tényleg odafigyel, és emellett 3 fő szereplőt tudnék kiemelni, akikről valóban szólt most a rész, és akik által be vannak mutatva ezek az üzenetek. Nyilván mindegyik tanítvány benne volt ebben a részben, de nem mindenkitől láthattunk különösebb kommunikációt vagy szerepet, hanem tényleg volt 3 kiemelkedő, akikről valóban szólt ez a rész. Ez a 3 pedig nem más, mint Máté, András és Júdás. Visszatértek régebbi szereplők is, Zebedeus, aki nekem nagyon hiányzott, ő is ugyanúgy, mint Eden. A második évadban csak a 8. részben tűnt fel, és végre visszatértek, és pont Eden meg Zebedeus az, akiket még nagyon szerettem, mint karakterek, és örülök, hogy most itt vannak. Új szereplők is megjelentek, ebből 2-t kiemelni. Johanna, akit a Biblia is említ, mint Jézus egyik női követője, és Jairus, akinek ugye a későbbiekben majd a lányát fogja feltámasztani. Na de ne is menjünk bele rögtön a mélyébe, hanem kezdjük is az elejétől. Az első rész Mátéval és édesapjával, Alfeussal indul. Ez egy visszatekintés a múltban, amikor még Máté épp hogy elhatározza, hogy adószedőként akar tevékenykedni, és az apukáját pont számon kéri egy katona, és el is akarja fogni, de épp jön Máté, aki megvédi, és nem hagyja, hogy elvigyék az apukáját. Viszont ezáltal kiderül a szülei számára, hogy a fiúk adószedéssel akar foglalkozni, és annyira kiakadnak, hogy Alfeus rögtön azt mondja Máténak, hogy I have no sons. Szóval, hogy neki nincs fia, és teljesen így elutasítja, kitagadja a családból, amit elég nehéz lehetett Máténak feldolgozni, és ez pedig összeköttetésben van azzal, amikor Jézus a hegyi beszédben pont egy ilyenfajta témáról beszélt, hogy ugye szeresd fele barátodat, és szeresd ellenségedet, bocsáss meg azoknak, akik téged vádolnak, vagy rosszat mondanak rólad, és ekkor ő is elgondolkodik, és elsírja magát, mert ez a fájdalom, ez a sérelem feljön benne, és tulajdonképpen ez a felvezetése az első résznek. Ezután, ahogy megkezdődik, itt a hegyi beszédből láthatunk különböző kivágott részeket, üzeneteket, és pont azok vannak így kiemelve, amik a legfontosabbak, és amikre a legnagyobb hangsúly van téve ebben a részben, és most térnék rá arra, hogy mik azok a témák, amik legjobban vannak érintve ebben a részben, és amelyekre a legnagyobb hangsúlyt fektetnek, mint mély üzenet, ez a megbocsátás, az aggodalmaink legyőzése és az egymás szeretete. A megbocsátás és az egymás szeretete az pont így összekötötték Máté történetével, Máté és édesapjának a történetével, és az aggodalmak leküzdésében pedig ezt az érzést András szerepében mutatják be,
És itt jön képbe Johanna is, akiről még azt lehet tudni, hogy Heródes Antipász segítőjének volt a felesége, tehát ő eléggé benne volt ebbe a Heródes dinasztiába, mint egy benfentes, és általuk került ugye börtönbe Keresztelő János. A hegyi beszéd keretein belül András találkozik is ezzel a Johannával, és Jézus is ugyanúgy oda megy, és tőle tudja meg, hogy Keresztelő János börtönbe van, és ez így nagyon szíven üti Andrást is. És Johanna segítségével András el tudott jutni Keresztelő Jánoshoz, ahol tudott vele beszélgetni is, és ott az egy megrendítő pillanat, csodás, de egyben szomorú is, mert látszik a fájdalom, és nagyon jól eljátszotta Noah, a színész most András, hogy az az aggodalom, az a félelem, ami ott van benne ilyenkor, azt sokszor nekünk is nehéz leküzdeni a kilátástalan pillanatokban, történésekben, és Keresztelő János igazából bátorította, hogy csak úgy tud neki segíteni, ha hallgat arra, amit Jézus mond, és kifejezetten fel is hívta a figyelmét arra az üzenetre, ez is külön ki volt emelve az hegyi beszédben, hogy ne aggódjatok a ti ételetek, italotok felől, vagy hogy mibe öltözködjetek, mert a mennyei atyátok sokkal jobban tudja, hogy mire van szükségetek, és ha még a madarakról is gondot visel, akkor hogy ne viselne rólunk is gondot, hogy mennyivel értékesebbek vagyunk mi ezeknél, és ezekre bátorítja, hogy hát ez kifejezetten neked szólt András, és hogy mondja András, hogy próbálom, de nehéz, és aztán tovább megy Mária házához, illetve láthatjuk, hogy Tamár Réma és Mária készülődnek, meg mindenki otthon keres magának, és ugye a megbocsájtás, itt jön ez a téma is képbe, hogy ha visszatekintünk a második évad 7. részéhez, akkor ott volt az, amikor nagyon így kibukott András Keresztelő János híre hallatán, hogy őrizetbe vették, és akkor nem olyan szépen beszélt ő se a többiekkel, mert hirtelen haragjában kijöttek belőle dolgok, és hiába próbálta Mária is bátorítani, ő nem beszélt vele olyan szépen viszont, és ezért eszébe jutott itt is Jézus üzenete, és oda ment és bocsánatot kért tőle. Az is egy szép pillanat volt, és Mária Magdaléna mondta is, hogy így még senki sem kért tőlem bocsánatot, meg is könnyezte a szituációt, és ebben is van tanulság, hogy mi nekünk is, így Máté Alfeus kapcsán, meg így az ő szituációjuk alapján is, hogy nekünk is van, hogy mondjuk valaki megbánt, vagy tényleg hibát követünk el, és nehéz akkor a másiknak megbocsájtani, de hogy mennyire jó érzés, mennyire felszabadító érzés, amikor igen, ki tudjuk mondani azt, hogy vagy az egyik esetben, hogy bocsánatot kérünk, vagy ha meg mi vagyunk úgymond a megsértettek, akkor megbocsájtunk. Ezt is nagyon jól bemutatja, hisz még ezelőtt Mária Magdaléna észreveszi Mátét, hogy ott sétál kint egyedül, és nem érti, hogy miért nem talál magának szállást, hisz a szülei ott élnek, minden, de mondja, hogy hát az apukája kitagadta, úgymond elutasította, és azt mondta, hogy neki nincs fia. És itt elhangzik egy fontos mondat Mária szájából, hogy it's okay to make mistakes, tehát hogy teljesen rendben van, ha hibát követsz el, és ugye Máté akkor hibát követett el, mert választhatta volna a jobb utat is, de ő az adószedést választotta, ami ugye sok ember életét, sok akkori zsidó ember életét tönkretette, vagy megnehezítette, és nyilván neki, ő akkor hibát követett el. És haragjában mondhatta az apja is, hogy neki nincs fia, hisz meglepődött, hogy a fia egy ilyenben részt vesz, egy ilyen utat választ, és úgymond a családját vagy a felmenőit szégyenbe hozza ezáltal, és Máté is rájött erre, hogy igen, ez hiba volt, és ahogy elkezdtek követni Jézus, teljesen megváltozott, és Mária erre mondta, hogy hát teljesen rendben van, hogyha hibát követsz el. És ez is egy nagyon fontos mondani valója szerintem ennek az epizódnak, hogy nem kell azért kárhoztatva éreznünk magunkat, ha hibát követünk el, mert emberek vagyunk, miért ne követnénk el hibát. De Isten képes arra, hogy megbocsásson nekünk, hogyha mi őszintén megbánjuk azokat, és túllépünk azokon. És itt jön az epizód vége, ami nagyon szép volt, ugye, ahogy kezdődött, úgy végződött szintén, csak most már azt a Mátét láthatjuk, aki már követi Jézust, tehát ez már a jelenben van, és ahogy Mária ezt mondta neki, ez így megmozgatta belül, és ha nehezen is, de bátorságot vett és bekopogott a szüleihez, és ő akkor ilyettébe úgy szólította, nem úgy, hogy
Abba, hogy apa, mint az elején, hanem most ő mondta, úgy most fordítva volt, hogy Alfeus, tehát a nevén szólította, és ő meg úgy szólította, hogy fiam. És így ért véget, és szerintem ez is nagyon jó, hogy ezzel is nagyon sok ember tud azonosulni, mert tényleg vannak úgy, hogy a szülők elutasítják a gyermeküket, lehet, hogy úgymond jogosan, vagy nem jogosan, de az nyilván nem egy jó dolog, mert mindenkinek van hibája, de hogyha erre rá tudunk jönni a hibáinkra, akkor megbánva azokat, teljesen meg tudunk változtatni bizonyos szituációkat, és azzal, hogy Alfeus ezt kimondta, ezzel teljesen megváltoztatta Máténak az érzelmi berendezkedését, úgymond, vagy így az érzelmeit, mert egy akkora boldogság tört fel benne, hiába, hogy már nem láttuk tovább, mert csak így röpke pillanat volt már, de látszott a szemein, és nagyon jó itt is a színész, hogy olyan érzelmeket tudnak közvetíteni egy-egy ilyen pillantásból, hogy át tudod érezni te is azt a helyzetet, még akárha nem is vagy abban az élethelyzetben, de hogy ennek ez a fő üzenete. És a harmadik pedig Júdás, aki ebben a részben kezdi el követni Jézust, illetve Jézus hívja el őt. Itt is nagyon szerethető karakter az a színész, aki Júdást játsza, és nagyon örülök, hogy elhívta Jézus, viszont azért szomorú belegondolni abba is, hogy ő lesz az, aki majd elárulja Jézust, mert így megszereted az embereket, és akkor hát ő majd a jövőben nem olyan jó szerepet fog betölteni. És itt is tetszett amúgy az utalás, hogy mondta, hogy lehet, hogy ő nem lenne mondta Jézusnak, hogy lehet, hogy ő nem lenne egy jó katona egy harcban, de például pénzügyileg nagyon jó tudná segíteni az ő szolgálatát, és ugye Júdás meg pont a pénzügyekbe volt kiemelkedő, vagy hát ez a rész ágazat tartozik hozzá, hisz hát pont ilyennel is árult el Jézus, pont pénzzel kapcsolatban árult el Jézust. És ez is így jó, hogy így utalnak rá. Ugye Jairuszt is említettem az elején, ő hozzáment Jusszif a farizeus beszélgetni, és valószínűleg tartom, sőt biztosnak. Jairus, ő a kapernaumi zsinagógának az egyik előjárója volt, és ő lesz az, akinek majd a lányát feltámasztja Jézus, és ezt is nagyon várom már, és igen, jó volt látni újra Simont és Ident, most még igazán meghitt pillanatban láthattuk őket, és egyben vicces is volt a szituáció, hisz Simon pont, hogy el akart volna minőségi időt tölteni a feleségével, amikor pont kopogtatnak, persze, és Nathanael be, meg Zelóta Simon, és így, ez így tök vicces volt. Most még minden rendben volt, de azért láthatjuk majd a jövőben Idennek is a küzdelmeit, hogy oké, nagyon örül, hogy tényleg így követi Simon Jézus, de azért megérzi ennek a úgymond árnyoldalát is, hogy hát kevesebb időt tudnak együtt tölteni, mert az is egy házasság volt attól, hogy régebben volt, és nyilván rossz lehetett neki, hogy keveset látja a férjét, szóval majd ezt is fogjuk látni. Emellett jó volt látni újra Zebedeust, Jakabbal, Jánossal és Tamással, nagyon szeretem őket is, és nagyon szerethető karakterek, úgyhogy ennyi lett volna ez a videó, nekem ez a véleményem erről az epizódról, remélem, hogy tetszett nektek, és akkor remélhetőleg jövő héten vagy másfél hét múlva újra találkozunk, ugyanis jövő hét vasárnap nálunk hajnal 1 hétfő jön a második rész. Tartsatok velem akkor is, sziasztok! Therefore do not be anxious, saying, what shall we eat, what shall we drink, or what shall we wear? For the Gentiles seek all these things, and your heavenly Father knows you need them all.